lassan. De majd nem tudom, milyen veletek, de szerezzetek menni meg, és nagyon gyorsan magadoknak. De nem tisztelek. Melyik volt az utolsó aludtál? Egy javarés. Itt te. Ő. Hát most már nem ők, de amúgy itt. Majd kicsit csak még megy. Mutyak készít. Szólod vele, villó minden. De amikor berúgtuk ide is hajtót, meg oda is azok itt. Ők így múltak rá. Semmit keresztünk, itt átmutattunk rajtuk, körök ábelok, mindenki letszapozott, átmutattunk, kiütünk egy cigit, nem tudtunk semmit. A marha. Álmokból most mit voltatok? Ne kamerázzál! 5 perccel lesz ide, és még egyszer rágyanulna.